Üdv újra mindenkinek! Ez itt a második előadásunk. Aki VHS-en követi az előadásunknak, azoknak van egy rossz hírem, ugyanis a film végi stáblista után nem a nagybácsitok által felvett pornót találjátok meg, hanem engem. De nem is baj, mert akár plusz tudást is szerezhetünk, hiszen a mai adásban nagyon mélyre mentem. Komoly kutatásnak szenteltem az egész részt. Mandela effekt. Mindenki hallott róla már, aki egyszer is ránézett az internetre vagy a YouTube-ra. Rengetegen készítettek ebből videót, nagyon sok magyar is, és általában ezek a magyar alkotók egy az egyben ugyanazt a videót készítették el, ahol elmondták, hogy String lába valójában szürke. A tunes szó helyett, mely angolul dallamokat jelent, igazából tunes volt odaírva, ami pedig már figurákat jelent. Szóval mindenki ugyanazokat mondta el, pár bátor jelenkezők volt, akik azért nyomoztak és megvettek 74 Disney filmet, hogy megnézzék Csingilinget, de én mélyebbre ástam. Milyen videó lenne, ha elmondanám újra 46-odjára azt, hogy... Van rajta monokli? Valójában nincs, de a legtöbben úgy emlékeznek, hogy igen. Ugyanolyan, mint az elmúlt 46 000 videó. Üdv mindenkinek! Ez itt a stáblista után, és ma 7 megdöbbentő magyar Mandela effektről rántom le a lepet. De mi is a Mandela effekt? Aki esetleg nem tudná, annak gondoltam, gyorsan egy rövid történelem leckébe elmondom. A Mandela effekt Nelson Mandeláról lett elnevezve, nagyon nem jön a számra ez a szó, hogy Mandela! Hiszen az ő halálára a legtöbb ember úgy emlékezett vissza, hogy 1983-ban meghalt börtönben. Rengetegen még a felesége megható gyászbeszédére is emlékeztek, amit a halál után mondott. Ezért is sokkolta le az egész világot az, amikor 2013-ban hallották meg a hírt, hogy Nelson Mandela meghalt, mert mindenki, vagy legalábbis a legtöbb ember, aki ismerte, szentül meg volt győződve arról, hogy Nelson Mandela már a börtönben elhunyt. A Mandela effektus pedig akkor jön elő, amikor emberek tömegei meg vannak győződve arról, hogy bizonyos dolgok egy módon történtek, de aztán amikor utána járnak rájönnek, hogy teljesen rosszul emlékeznek. Ezután rengetegen számoltak be hasonló tapasztalatokról, nem csak Mandela halálával, hanem más eseményekkel kapcsolatban is. De mi van akkor, ha valamire több egymás számára idegen ember, vagy ami még megdöbbentőbb, szinte minden ember ugyanúgy hibásan emlékszik? A neten számos egyéb példa van arra, hogy a kollektív tudatunk rosszul emlékszik dolgokra. De nem kell messzire menni, elég csak a hétköznapokig, ott is rengeteg Mandela effekttel találkozunk, például a szívem, mosogass, mire hazajövök. Én nem írtam semmilyen nőnek, vagy a legyünk csak barátok, mondjuk ez nem is Mandela effekt, ez csak egy szomorú emlék. Mielőtt belekezdünk, azért mutatnék egy trükköt, hogy miket tudok itt csinálni. Tudok ilyet? Ezt csak azért teszem bele, hogy letisztázom előre, hogy ennyi lesz a poén forrás a mai részben. Nem lesz itt viccelkedés, no, komoly, szakmai, tudatos, tudósosságosságok lesznek itten. Nem számlálás, meg ilyenek, nincs helye itt a vicceknek. Itt csak a komoly profizmusnak van. Szóval, dőljetek hátra, ez egy tudálékos okirokis rész lesz. Nem lesz ha-ha-ha-ha-ha-ha. Szóval, jöjjön is az első, és beszéljünk egy kicsit a lófaszokról. Csicsolina és a ló. Mennyire szerinted, mennyire illik bele? Az már sok. Vagy lópikula, vagy mi legyen a szó? Szerintem a ló az egyik legjobb káromkodás, mert annyira nem mondasz csúnyát, de van benne erő. Kimondod azt, hogy bré, csak csúnyát. Lakatlan szigetre mehetnék, és csak egy káromkodást vihetnék magammal, az tuti, hogy a ló lenne. Én tényleg nem úgy van, hogyha megérkezek valahol, sziasztok Mizu, nem. Na haló! Mi a talpas ló van itt? Én így szoktam kommunikálni. Erről miért beszélünk amúgy? Nézzük már is meg az első magyar Mandela effektünket. Kifogytunk Krétából.
Szóval sajnos egész adás folyamat alatt ezt fogjátok látni most. Komoly adás, meg kell adni ezt is. Rengetegen emlékeznek arra, amikor Cicciolina, legendás pornószínésznőnk közösült egy lóval. Ugye ez rengeteg, nincs olyan nagybácsi senkinek a családjában, akinek ne lenne meg VHS-en ez a korszakalkotó pornóalkotás. Le kell rántanom a leplet, meg kell húznom a ravaszt, el kell rádulnom a titkot. Cicciolina sose szopott le egy ló brét. Ha akarod, meg is foghatod a cicimet. A valóságban sose történt ilyen. Cicciolina nem közösült lóval, legalábbis ami a filmvásznakat illeti, hanem szerepelt egy olyan filmbe, ahol egyik hölgytársa vette kezelésbe a brokit, és emiatt ez soha nem történt meg. De nagyon sokan úgy emlékszenek rá, hogy látták is az eseményt. Ennyi volt? ...1952. szeptember 20-án állítólag elhangzott az a legendás mondat egy Európa kupa mérkőzésen, a berni Wankdorf stadionba lépett pályára a magyar válogatott Svájc ellen, és negyed óra elteltével az esélytelenebbnek hitt Svájc 2-0-ra vezetett, amikor Puskás öcsi, a legenda, kiszólt a pályára, hogy kis pénz, kis foci, nagy pénz, nagy foci. Ugyebár mindenki hallhatta már ezt a legendás mondást, készüljetek fel, mivel a mai videónk témája a Mandela effektek, ezért elárulhatom. Sose történt ilyen? Bam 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 bam. Rengeteg nyilatkozatot elolvastam, nagyon sokat utána jártam az egésznek, és kiderült, hogy a Puskás öcsi nem mondott soha ilyet. Nincsen se videós, se írásos, se hang bizonyíték arra, hogy ez bármikor megtörtént. Készült egy film nem olyan rég, a Puskás Hungary, egy dokumentumfilm, ami róla szólt, és abba sem említették, a készítők később elárulták, hogy pontosan azért nem került be a filmbe, mert nem találtak rá ők se bizonyítékot, hogy ez valójában megtörtént. Hofi viccelt hasonlóval, de ő sem mondta ki ezeket a szavakat. Lehet, hogy egy másik dimenzió műve? Nem tudjuk. Egy biztos, hogy a legnagyobb magyar focista sokszor kritizálta pénzeket, így finoman odaszólogatva, mert hát őt nem büntették meg, de ilyen mondat sose hagyta el a száját. Kezdjünk egy kicsit jönni a jelenbe. Ha mai nyelven, ilyen influenceresen, YouTube-osan akarom kifejezni magamat, akkor az egyik legnagyobb donate gyűjtésről szeretnék egy kicsit beszélni, amikor egy szappanopera szereplőnek, Iza urának gyűjtöttek az emberek pénzt. Direkt eljövök a rakodalomból, hogy legyen valami donate, és nem jön donate. Történt ugyanis, hogy a rabszolga sors főszereplője, Iza ura, aki egy rabszolgaságban élő rabszolga. Eleve én mindig is azon gondolkodtam ezzel a legendával kapcsolatban, hogy ki Iza ura, mert bár szerintem a sorozatból kiderül, de én nem mindenkinek egyértelmű. Ugyanis a magyar nép annyira megsajnálta Iza urát, hogy gyűjtés szervezett, hogy felszabadítsa a rabszolgaság. Ezt nem tudom még elmondani sem, azt meg. Látták a tévébe. Hát látták, hát a tévében van. Az megtörténik. Azért mentem el a rakodalomról, hogy jöjjön valami 10-20 000 forint donét is, nem jött az meg. De hát azért kicsit nyugodjunk meg, megyünk mély levegőket, és hát természetesen, bár sokan emlékeznek erre, sokan olvasták az újságba, vagy látták a hírekbe, vagy ott voltak a felvonuláson, ami meg se történt. Sose gyűjtöttek Iza urának a felszabadítására pénzt. Volt egy-két kivétel ilyen nyugdíjas otthonokba, meg falukba, de nem volt országos szintű, és nem is gyűjtöttek valójában sose pénzt, csak elméletben történt meg. Ugyanez igaz Esmeraldának a szemműtétére is, mert Esmeralda meg megvakult, és neki meg a
Szóval az Esmeraldának, nem a Quasimodo-snak, hanem Esmeraldának is a szemműtétjére szintén nem gyűjtöttek, szóval ez a Mandela effektus is bedőlt, mint Quasimodónak a Limbo láz. Sziasztok! Már itt is vagytok. Hát sajnos a forgatás alatt annyira átszellemültünk a Mandela effektnek, hogy teljesen átjárta a forgatást. Így például a stábtagokkal nem egyeztünk meg, hogy ki hozott statívot, ki nem, kinél van a hangrögzítő, kinél nem, és sajnos negatív erők is próbálták folyamatosan szabotálni az adásunkat, így kimaradt a 4. Mandela effekt. Bocsi, ez már volt. Kicsit feldékeny vagyok. A következő Mandela effektünk Gino és a Majálishoz köthető. Nem kétség, hogy ezek az eseménysorozat és a legendássá vált RTL-es interjú mind megtörtént, de rosszul emlékszünk. Ez lehet a mi Darth Vader idézetünk, amit mindannyian rosszul tudunk, ami ugye úgy szól, hogy... Luke, én vagyok az apád. Az emberek túlnyomó többsége, még a legnagyobb csillagok háborúja rajongók is így emlékeznek vissza. Azonban ez a mondat ebben a formában soha nem hangzott el a filmben. Nem. Én vagyok az apád. De ha eszetekbe jut Gino és a Majális, mi az a mémé vált beszólás, amit bármikor tudsz felidézni? Nyilván rossz a közbiztonság, de a legfontosabb, mit mondunk mindig, de sok a köcsög. Ugyebár ez beivódott a magyar nyelvbe, nagyon sokszor használtuk ezt, mondjuk úgy kulturális utalásként, hogyha egy adott szituációba bemondtuk azt, hogy de sok a köcsög. Hát el kell árulnom valamit. Gino nem azt mondja, hogy de sok a köcsög, hanem sok köcsög van. Ha nem hiszitek, nézzétek meg! Jók a programok, minden jó. Csak sok köcsög van. Egy újabb Mandela effektre derült fény, de nem is akarom szaporítani és húzni a szót. Kapcsoljuk újra a stúdiót. Ti csak egy reklámszünetet láthattatok, amit szándékosan tettem ide, mert mi most a forgatás ideje alatt leálltunk, egy kicsit pihentünk, és azt mondták itt a kollégáim, hogy nem annyira vicces ez a rész, de én mondtam előre, hogy nem lesz vicces, hanem informatív lesz ez a rész, de hogy egy kicsit feldobja, mondok egy-két vicces szót. Kaki, fos, puki, fingiling, csicsat, permetpuki. Na, már csak 2 van. Jöjjön az utolsó előtti, ez szerintem sokaknak megnyugvás lesz. Emlékeztek arra, amikor nyáron a melegbe este kiültök a haverjaitokkal, kértek egy jó nagy korsó sört, mondjuk már magában ez egy Mandela effekt, hogy így haverokkal kiülünk egy helyre a mai időben, ezt aláírom. És jó, hosszú nap után megfogjátok a korsó sört, kocintanátok, de valaki szól, ohó, nincs kocintás! Hát igen, az egyik legnagyobb hazánk és népünk egyik legnagyobb Mandela effektje, miszerint nem illik sörrel kocintani. Miért is? Mert mikor kivégezték az aradi vértanokat, és Hajnau elkezdte rémuralmát, sörrel kocintva ünnepelték meg ezt az egész esemény sorozat lezárását, és hát ez nem történt meg. Történészek hada kereste a bizonyítékokat, én is ide tartozok, én is kerestem a bizonyítékokat. Minden, amihez eljutottam, csupán annyi volt, hogy nem csak, hogy nem ünnepeltek, nincs semmi írásos bizonyíték erről, hanem nem is kocintottak akkoriban sörrel az osztrákok, hanem az asztalra verték. Szóval nem így kocintottak, hanem megfogták a korsót, és így, érted, hogy valamit mondtak, és akkor úgy kocintottak.
Sokan úgy hiszik, hogy a 150 év letelt, most már nyugodtan kocinthatunk, de ebben sincs semmi logika. Miért pont 150 év? A törökök voltak itt 150 évig, nem az osztrák uralom. Nincs semmi logika. Sokak szerint ez az egész csak azért terjedt el, mert a bortermelők észrevették, hogy egyre kevesebb bor fogy, még sörből több, ezért ki kellett találni egy sztorit, hogy a bor fogyasztás is megnövekedjen. Akiben a hazaszeretete és ez a hagyomány, mint tisztelet a elhúnyt hőseink kapcsán még mindig tartsa, ő nyugodtan tegye meg, ne kocintson sörrel, egy szép szimbólum, de hogyha már eleged van, hogy van egy faszotársaságban, aki miatt nem lehet kocintani, és 3 perc múlva már hazaáruló lesz, küld el neki ezt a videót, és mondd neki, hogy igazam volt 2016 nyarán, mikor még kimehettünk inni sört a hidegbe, és nem egyedül kellett bebasznom olcsó Hubertusszal. Innen indult az egész, ahol a mai adás bezárul. Minden itt kezdődött el. Mikor 1,5 évvel ezelőtt meghallottam egy tök jó legendát, vagy már ismertem én is, és elkezdtem felgöngyölíteni az esetet. De nem találtam sehol videós vagy írásos bizonyítékot, és ekkor jöttem rá, hogy azt hiszem megtaláltam a legnagyobb magyar Mandela-effektet. És ez okozta az egész videót, hogy elkezdtem kutatni még nagyobbakat. Itt vagyunk, elérkeztünk, ez a végső állomás, a magyar történelem legnagyobb Mandela... hogy nem tudom kimondani ezt a szót. A magyar történelem legnagyobb Mandela effektje. Effektusa. Az mind egy lottósorsoláshoz köthető. Bizonyára már mindenki hallott a legendás, a 6-os, a FASZT, egy 9-es lottóhúzásról, amikor is a 70-es, 60-as években épp aktuális lottóhúzáson egy idős, nyugalmazott, nyugdíjas bácsi megfogta a gömböket, kihúzta, ránézett és azt mondta, hogy 6-os. Eltűnődött rajta, majd a FASZT, 9-es. És ez így kiment adásba. És bár bizonyára most mindenki a kommentelők között egyszerűen felháborodik, hogy én ezt láttam, én fent van a YouTube-on. Nem, nincs fent a YouTube-on. A YouTube-on egyetlen egy utólag eljátszott, ilyen középiskolás diáknapi felvételen látható ez, de nem történt meg soha sem ez a jelenség. Fel is kerestem a Szerencsejáték ZRT-t, írtam nekik egy nagyon szép e-mailt, amiben megkértem, hogyha tudnak erről bármi bizonyíték erejű hanganyagot, képet, videót, vagy írásos bizonyítékot hozzám juttatni, akkor nyugodtan, plusz elfogadok egy-két szponzorációt, kaparósors vagy ilyenek. Nem jött válasz, szóval nekem kellett erre beruháznom. Ha a szponzor nem megy az alkotóhoz, az alkotó megy a szponzorhoz. Bár ebben nem látom, mi az összefüggés, hiszen én vettem ezeket is. Nem, gyorsan kaparjuk. Na várjatok, egy 6-ossal nyerhetek, ha jól számolok. Várjatok, egy 6-ossal nyerhetek. A FASZT 9-es! A Szerencsejáték ZRT még egy pár évvel ezelőtt egy nyereményjátékot is kihirdetett, hogyha bárkinek van bármilyen videós, VHS-es felvétele, akkor küldje be, de ez nem történt meg. Se egy jegyzőkönyv, se egy videó. Szóval szerintem ez a magyar történelem legnagyobb Mandela effektje. A 6-os, a FASZT 9-es. Hát ezeket gyűjtöttem ki. Nem volt könnyű, mert hát most hogy keresel utána a Mandela effekteknek. Beszéljünk egy kicsit arról is, hogy hogyan alakultak ki ezek a hatások a világon, mert ugye azért elég gyanús, hogy emlékszek olyan dologra, ami meg se történt. Nagyon sok teória van az egészben, hogy talán egy multiverzum teória igaz, és ezek egy másik univerzumba történtek, csak közel jutott a miénk, és ezért vannak ilyen áthallások, vagy valamilyen katasztrófa történt a múltba, vagy a jövőnkbe, ami miatt megcsúsztak az idősíkok.
esetleg az agyunk, talán nem is létezzünk, csak az agyunkat irányítják a földön kívülek, egy szimuláció az egész életünk, vagy bármi megtörténik. Mi van, hogyha ez az egész, ami történik, az valójában csak az én fejembe történik, és vagyok egy ilyen kis henger alakú zöld folyadékba, és ezt csak én vetítem ki. Te se létezel, te is csak az én fejem kitalál szüleménye vagy, bármi megtörténhet. Mi van, hogyha én is csak egy Mandela effekt vagyok? Talán, mit? Lehet, hogy egy hamis emlék vagyok. Lehet, hogy valójában nem is létezek. Lehet, hogy minden, ami eddig történt az életemben, az valójában nem is velem történt meg. Hogy 6-ossal nyerhetek. A faszt! 9-es! Félképpen lehet ezeket szerintem nézni. Nagyon szépen köszönöm, Báron, a donétet. Ígérem, Iza ura felszabadítására fogom költeni. Úristen! Ne! Mi? Ha egészségetekre, akkor mindjárt kezdjük. Da zdravia, tavariš učićanica. Isprikát. Egy olyan emlék vagyok, ami nincs is. Nem. Szintén katonákból is áll. Ilyen... Na mi van, puskás? Kis foci, kis pénz! Megkérem, a nevemet ennek a bizonyos... És jól érzitek magatokat? Rendben van minden, programok? Persze, jók a programok, minden jó. Csak sok köcsög van. Miért? Elújjon a szépségem, hát mi a kalpas lófasz folyik itt? Nem lehetek csak egy emlék, nem. Valami van csak az interneten, aminek kell lennie. Mi volt régen szürreality show? És ez a tartalom, vagy takarít. Ezért mondom már, hogy a második évad kellett ahhoz, hogy ezeket átéljük. Szerintem ebben a részben... Vezessem le rajta a feszültséget? A kamera be van állítva? Persze, úgy, ahogy szoktam. Ami a durva amúgy. És amit nem tudok fölfogni, hogy a mai napig vannak olyanok, akik azt gondolják, hogy nem te voltál a kamera mögött. Pedig mindig is én csináltam. Igen. Mark. Nem! Stáblista után az új, az most forga, az még van. YouTube, stáblista után. Hello, sziasztok! Üdvözlök mindenkit, ez itt a stáblista után. És így a pandémiára való tekintettel online kell megtartanom az első kurzusomat. Én Szabó Márton Csokker vagyok, és ma megkeressük a mai idő legnagyobb magyar celebe. Nem! Laci! Szükségem van rád! Nóri! A mai nap pedig a Mandela effektről fogunk beszélni. Csicsolina és a lófasz. Nem is létezhetek. Semmit nem ér az életem. Csak egy nem létező emlék vagyok az ürességben. Talán pont ezért nem volt eddig ebben se semmi. Mert semmi nem tud inni. Csak semmit. Mi más magyarázat lehet erre a sok mindenre? Létezik más magyarázat? Igen. Igazából a pszichológusok úgy tudják, hogy a kognitív emlékezet tudatunk zavarodik meg, és ezért van az, hogy téves emlékeket valódinak emlékszünk. Ezt hívják konfabulációnak. Például az ágyat és a takarót az agyunk összeköti az alvással. Ha látsz egy videót, ahol nem indul el a lottósorsolás,
és meghallod a legendát, a 6-os, a Fast 9-esről, az összeköti, és egy fiktív emléket állít elő. Igazából csak ennyiről van szó.